gépi berendezések, elektronikai terméket, gyógyszeripari terméket, valamint minden olyan vállalat, aki ebben az iparágban mozog. A magyar vállalkozások számára kihívásokat jelenthet német piacra lépni. A Magyar Kereskedelmi és Iparkamara kiemelt céljai közé tartozik a magyar vállalatok külföldi piacra való kijutásának támogatása, és ehhez természetesen fontos az ilyen fórumok, ahol minél több információval tudunk szolgálni a magyar vállalatok számára, és különösen itt Bonyhádon, ami kifejezetten egy jó vállalati és vállalkozói terület, illetve egy felpestű vállalkozói réteget szeretnénk megtalálni ebben az információs fórummal. A magyar vállalkozások lehetőségei külföldön és Németországban iparágfüggőek. Például Németországban is az építőipar jelenleg szenved, csak úgy, mint Magyarországon. Nem biztos például, hogy egy építőipari vállalatnak pont most érdemes Németországban vállalkozni. De természetesen vannak olyan iparága, gépipar, gyógyszeripar, elektronikai iparága, elektronikai eszközök gyártása, valamint egyéb kisvállalkozói területek, akik számára a német piac, a német gazdaság nagyon sok jó lehetőséget kínál. Alapjában véve vállalkozni, az, mint ahogy említettem is, Magyarországon sem könnyű. Az export vállalkozás pedig kifejezetten nem könnyű feladat, de egy komoly rangot jelent. Ha valaki export tevékenységet folytat, az azt jelenti, hogy a termékei vagy a szolgáltatásai azok kiemelkedően elérte egy olyan színvonalat, ami külföldön is megfizetnek, és külföldön is van piaca. Ez oda-vissza segíti a vállalatokat, hiszen mindig egy vállalat a megrendelőivel együtt fejlődik. Tehát külföldi, mondjuk egy német multinak beszállítani, az kifejezetten rangot és komoly előnyt jelent, ami az ember Magyarországon, a magyar piacon is tud hasznosítani. A gépgyártás Németországban -4%-kal csökken. Hazánk és Németország összevetésében az egyik legfőbb különbség a méret, hiszen amíg Magyarország egy 10 milliós ország, ennek megfelelő piaccal, addig Németország ezzel szemben Európa legnagyobb homogén piaca, mondja az elnök. Hornok Jenő hangsúlyozta, hogy a külpiaci kapcsolatépítés támogatása a vállalkozások számára rendkívül fontos. Tolna vármegyei kereskedelmi és iparkamara hiánypótló jelleggel szervezte a mai tájékoztató fórumot, amely egy külpiaci tájékoztató fórum. De az elmúlt időszakban ez a fajta támogató tevékenység egy kicsit háttérbe szorult. A 2024-es térség és vállalkozás fejlesztési programunk keretein belül azt gondoltuk, hogy mindenféleképpen nagyobb hangsúlyt kell helyeznünk e területre. A külpiacokon természetesen elvárt a minőségi szint teljesítése. Egyrészt ugye ez az infrastrukturális háttér, ami ahhoz szükséges, hogy meg tudjon jelenni a külföldi piacon. Másrészt pedig gyakorlatilag az is szükséges hozzá, hogy mindig a kellő időben, kellő mennyiségben a félkésztermék vagy késztermék rendelkezésre álljon, tehát egy szervezetfejlesztési szintet is el kell érni ahhoz, hogy ezt a szintet valaki meglépje. Egyébként kis térségfejlesztési programunk keretein belül ilyen jellegű fejlesztési programokat is indítunk a közeljövőben. Az Enterprise Europe Network dél-dunántúli hálózata Somogy, Tolna és Baranya vármegyét is lefedi. A mai rendezvényre azért jöttünk el, hogy a helyi kis- és középvállalkozásokat tájékoztassuk arról, hogy milyen jellegű szolgáltatásokat tud ez a hálózat nyújtani számukra, a külpiacra lépés, az export, finanszírozás, pályázatok terén, ami azért nagyon fontos, mert ez egy nagyon régóta működő hálózat. Gyakorlatilag ennek a jogutódjával együtt 2004 óta, tehát még EU-s csatlakozás előtt óta már működő hálózat. Az EU 27 tagállamában plusz még egy csomó országban, kb. 50 országban működünk, van 600 irodánk. Ez azt jelenti, hogy ha bárki hozzánk bekopog Pécset, ami a regionális iroda Somogytolna Baranyára, akkor mi bárhonnan ebből az 50 ország 600 irodájából tudunk információt szerezni számára. Ez egy ingyenes szolgáltatás, és nagyon kedvelt a kis- és középvállalkozók körébe, hiszen ők pont az a szegmens, akinek már van exportja bizonyos volumenbe, de nincs saját külügyi osztálya, nincs erre
egy csapattal, aki ezt intézi, és ezeket a feladatokat tudjuk mi tőle részben átvenni, legalábbis az eszközöket megmutatni, hogy mik azok a díjmentes eszközök, amiket ő tud használni a cégében. Rengeteg olyan adatbázist működtetünk, illetve rendezvényt szervezünk, amik kifejezetten nemzetközi partnerkereső tevékenységek. Az egyik ilyen, az most zajlott le áprilisban Pécsett Open for Business néven, tehát ez egy nemzetközi üzletember találkozó, egy tipikus B2B, ami egy szoftveres segítséggel szervezzük, tehát senkinek nem kell időpontokat egyeztetni, meg kockáspapíron cégeket párosítani, mert a cégek látják, hogy ki fog ott megjelenni, látják, hogy mi az ajánlatuk. Ez lehet keresletkínálat, tehát mindkét oldal, és ez alapján tudják egymást tárgyalásra jelölni, és van egy tárgyalási nap, amikor Pécsett, tehát hozzájuk nagyon közel, teljesen díjmentesen egész nap tárgyalhatnak, 20 perces tárgyalásokat tudnak foglalni, ami egy nagyon jó eszköz arra, hogy akár egy piackutatást gyorsan elvégezzen valaki, hogy az adott piacról személyes tapasztalatokat szerezzen, mert hogy ezek nemzetközi üzletember találkozók, tehát nem kell nekünk kiutazni, nem tudom, Németországba, hogy egy német céggel tárgyaljunk, mert a német cég jön ide Pécsre, és itt tudunk vele tárgyalni. Ezen az idején egyébként román, szlovák, horvát és svéd cégek jelentek meg, de volt már ennél sokkal nagyobb volumenű ilyen rendezvényünk is Covid előtt, tehát akkor volt, hogy 400 tárgyaló jött ide. De ugyanezt az eszközt, ezt a B2B szervező szoftvert gyakorlatilag mi ebben az 50 országban alkalmazzuk, és társszervezésben nagyon könnyű tematikus üzletember találkozókat szervezni, és így nagyon sok szervezési kiadást, időt, energiát veszünk le a cégek válláról, ezt bárki használhatja, akinek releváns üzleti ajánlata van, és tegyük hozzá, beszél angolul, mert azért nemzetközi piacra lépni ez lenne, gondolom, a minimum. A külpiaci tájékoztató fórum a Nemzetgazdasági Minisztérium támogatásával valósult meg.